Szia! Üdvözöllek ebben a videóban! A 3-6-os légzés egy egyszerű, lassító légző gyakorlat, amelyben a kilégzés kétszer olyan hosszú, mint a belégzés. A nyugodt, hosszabb kilégzés segíthet csökkenteni a szervezet izgalmi állapotát, és támogatja a paraszimpatikus, vagyis a pihenésért és regenerációért felelős idegrendszeri működést. Ha legalább 5 percig gyakorlod, azt tapasztalhatod, hogy lelassul a légzésed, oldódik a testi feszültség, nyugodtabbá válsz, és könnyebben elcsendesedik az elméd. Emiatt ez a technika különösen jó lehet stresszes helyzetekben, vagy akár az esti lefekvés előtt. A gyakorlat során végig az orrodon keresztül lélegzel, 3 másodpercig lassan belélegzünk, majd 6 másodpercig egyenletesen kifújjuk. Törekedj a rekeszizom légzésre, belégzéskor a has finoman emelkedik, kilégzéskor pedig visszasüllyed. Most helyezkedj el kényelmesen, törökülésbe, lazítsd el a vállaidat, az állkapcsodat, csukd be a szemed, érkezz meg a testedbe. Pár körön át vezetlek, amíg rátalálsz a saját tempódra, és akkor kezdjük el együtt a gyakorlatot. Orrodon keresztül belélegzel, 2, 3, kifúj, 2, 3, 4, 5, és préseld ki a levegőt teljesen a hasadból, új kör, belélegzés, 2, 3, kifúj, 2, 3, 4, 5, 6, és folytasd tovább. Új kör, belégzés, 2, 3, kifúj, 2, 3, 4, 5, 6, és ha már elsajátítottad a légzést, akkor folytathatod legalább 5 percen keresztül. Köszönöm, hogy velem gyakoroltál.